Gluténmentes kókuszgolyó fahéjas almával töltve. Köszöntjük a Mindenmentes Főző Suli videós oldalán. Édességek, öntetek, pudingok, lekváros gofrik, csokoládés palacsinták. Nem kell róluk lemondani. A glutén, tej vagy tojásmentes életmód nem zárja ki a desszertek és finom édességek fogyasztását. Készítsünk együtt mindenmentes kókuszgolyót. Kicsit másként, más alapanyagból, mégis az igazira emlékeztető csodás ízben. Látogasson el hozzánk, főzzünk együtt! Képzéseinkről tájékozódjon weboldalunkon. Várjuk szeretettel!